Krisztusban, kedves testvérek! Pádói Szent Antal még azokhoz az első rendtársakhoz tartozott, akik ismerték Szent Ferencet. És éppen ezért, amikor Szent Antalnak is az életrajzát megírják, összeállítják az utókor számára, akkor az életrajzírók azt keresik és kutatják, hogy Antal egy egészen más helyzetben, mint Szent Ferenc, hogyan éli meg azt az evangéliumi életet, amire Ferenc rátalált tapasztalatszerűen. És éppen ezért Antal életében megjelennek hasonló vagy ugyanolyan motívumok, mint Szent Ferenc életében. Amikor Szent Antalra tekintünk, mögötte, mint egy tükörként mindig ott kell látnunk Szent Ferenc életét, amelynek egy újrafogalmazása az, amit Szent Antal lelkiségéről tartunk. Gondoljunk csak az ábrázolásaikra. Szent Ferencet a regulával szokták ábrázolni, ami az evangéliumra is utal. Antalnál is ott találjuk a könyvet, ami a Szentírás szimbóluma, és az ő teológiai munkásságának is a jelképe. Szent Ferencről oly népszerű a grecói látomás, amikor a kisgyermeket a szívére öleli, ugyanígy Szent Antalnál is ott találjuk a kisgyermeknek a jelképét. És Szent Ferencnél ott látjuk a rózsákat, mint az erényeknek, a testi kísértéseknek való ellenállásnak a gyümölcseit, a szép virágait, és Antalnál is ott van a lilium, mint a tisztaságnak, a szüzességnek a képe. A nagy ferences tapasztalat, hogy Isten közel hajol az emberhez, egészen közel akar kerülni hozzánk, Isten leküzd minden akadályt, hogy megérintse az ember, magára veszi az emberséget, amit az ember el nem tudott volna képzelni a megtestesülésben, föltámadásában pedig kitágítja az emberi életnek a szűkös kereteit, és visszavezeti az embert az Atyához. Isten egészen közel akar kerülni hozzánk, ezt hordozza Assisi Szent Ferenc élete, és hogy Isten újra és újra közel akar kerülni hozzánk, ezt olvastatja újra velünk Pádói Szent Antalnak az alakja, éppen azt, amit most az adventi időszakban ünnepelünk. És hogy hogyan testesül meg újra Krisztus, hogyan testesül közénk, válik, emberré értünk, ember közelévé, elérhetővé a számunkra, azt éppen ezek az ábrázolások mondják el. Térjünk ezért vissza, hasonlítsuk össze. Ott látjuk Szent Ferencnél a regulát, ami az evangéliumra utal. Ferenc meghallja az Isten szavát, Ferenc, amikor az útját keresi, fölüti a Szentírást, és ez alapján nyer eligazítást. Pádói Szent Antal pedig teológiai tanárként tudjuk jól a kor szokása szerint, hogy a liturgikus szövegeket magyarázza, a Szentírásnak a mondatait magyarázza, amelyeket a liturgia alkalmaz, és ezen keresztül fejti ki a tanítását a korabeli teológiákon. Isten szava, amelyben Isten újra közénk testesül, Isten megszólít bennünket, az ő igéje testé lesz újból, amikor az ember befogadja a Szentírás szavát, amikor meghallja Isten szavát, meghallani Isten szavát, az evangéliumot. Erre éppen Pádói Szent Antal védőszentje, Remete Szent Antal példája a legjobb, aki egy vasárnapi mise alkalmával hallja az evangéliumban a gazdag ifjú történetét, és amikor ezt meghallja, akkor figyelmes lesz arra, hogy ez az evangéliumi rész nincs befejezve, mert a gazdag ifjú szomorúan távozik, mert nagy vagyona volt, és nem merte odaadni Jézusnak önmagát. És akkor azt mondja Remete Szent Antal a 300-as években, hogy akkor megyek, és én befejezem ezt az evangéliumi részletet, eladja mindenét, bevonul a sivatagba,
és így lesz ő a szerzetességnek az atya. Befogadni az Isten szavát, meghallani az Isten szavát, a lelkiismeretnek ebben a nyitottságában dőlnek el a nagy dolgok. Ha remeteszem kantalott, akkor nem indul el, akkor talán ma nincs is szerzetesség. Ha a boldogságos Szűz Mária abban az egyszerű csöndben nem mond igent Isten szavára, nem hallja meg, akkor a megtestesülésnek gátat akasz. Ha Szent Ferenc nem követi az Istennek a szavát, hogy menj és építsd fel egyházamat, akkor ma nem vagyunk mi ferencesek sem. A nagy dolgok az ember lelkiismeretében, a befogadott Isten igének való egységében dőlnek el. Meghallani Isten szavát, olvasni a Szentírást, hogy egyre jobban belém ivódjon. És utána gondolkodni rajta, Isten szavát egybevetni a saját életemmel. Engedni azt, hogy valóban elmélyüljön bennem azt, amit hallottam, azt, amit olvastam. Noviciátban Balázs atya azt mondta nekünk, hogy kezdjük el olvasni a Szentírást, és papszenteléssel fejezzük be az olvasását. Azt gondoltam, hogy a simán megy. Az egy küzdelem, az egy nehéz dolog a Szentírást olvasni. És ez a gyakorlat rávezetett arra, hogy a prédikáción való készületen túl, a napi sorosmán túl újból és újból elővegyem a Bibliát, és módszeresen olvassam, és az a tapasztalatom, hogy az életnek a nehéz helyzeteiben, vagy amikor tanácsot kell adni gyóntatószékben, itt-ott, egy-egy rég olvasott mondat előjön, a lélek magas segítségünkre szavakba nem önthető sóhajtozásokkal visszaadja azt, amit olvasunk, és ezáltal sikerül másoknak utat mutatni, vagy éppen saját magamnak megtalálni a következő lépést. Vagy fölidézhetjük azt, amit a 70-es években egy moszkvai filozófus nő írt le, hogy amikor a kommunista színházakban megcsúfolták a Szentírást, egy alkalommal nagy botrány tört ki, mert egy színész, aki már 30-szorra olvasta fel a 8 boldogság szövegét és gyalázta meg, a színi előadás közepén abba hagyta az előadást, és azt mondta, többet nem csinálom, mert rájöttem, hogy ez az, ami igaz. Amikor olvassuk Isten szavát, amikor elmélyítjük a szívünkben az Isten szavát, akkor az belénk ivódik, és megtermi a gyümölcsét a maga idejében. Olvasni, meghallani, egyé válni vele, engedni, hogy belénk testesüljön a szó, és utána beszélni róla, és beszélgetni róla. Itt esztergomi hajdani hitoktatói munkámnak az egyik legszebb élménye volt az, amikor a gimnáziumban hittamból azt adtam fel feladatként, hogy olvassák el a diákok a Márk evangéliumot, és a következő dolgozat ennek a témája lesz. És akkor azon vettem észre magamat, vagy hát a környezetet, hogy amikor bemegyek este a hálóba, a takarodó előtt, akkor az ott lévő diákok nyilván a dolgozatra való készületnek a fényében, de elkezdenek beszélni a Szentírásról. Jézus megkérdezi az Emmauszi tanítványokat, hogy miről beszélgettek egymáshoz, hogy Isten szóhoz juthat-e a személyes kapcsolatainkban, hogy Isten szava szóba kerül-e közöttünk, akár a templomba jövet, akár a kollégiumban. Engedjük-e szóhoz jutni az Isten? Van-e kultúrája annak közöttünk, hogy Istenről beszélgessünk? A megtestesülésnek a másik formája az eukarisztia, amikor Isten igéje közénk testesül a kenyér és a bor színében. És erre utal Szent Ferencnél a grecsói jelenet, hiszen azt írja Cselánói Tamás, hogy sokak szívében újra élet Krisztus, vagyis elmentek gyónni és áldozni a grecsói események hatására, amikor Ferenc
először rendezi meg liturgikus környezetben a Betlehemet. És Szent Antallnál is ott látjuk a gyermeket, és ez a gyermek azért szerepel ott, mert a halála előtti utolsó napokban Antal látta a kisgyermeket, a gyermek Jézust, aki közel hajol hozzá. Nyilván ez a viátikumra, a haldoklónak kínált eucharisztiára utal, megvigasztalta őt, Isten közelségét átéreztette haldoklásában az a Krisztus, aki értünk emberré, kenyérré és borrá lesz. Az eucharisztia az, ahol Krisztus újra testet ölt, és az áldozás az, ahol meghív, hogy lépjek ki önmagamból. Az az oltárig tartó néhány lépés, ennek a szimbóluma, kilépek a saját önzőségemből, és megnyílok Krisztus számára, hogy újból emberi legyen, mint egy bennem is embertestet öltsön, hogy Krisztus beleépüljön az életemben. Az áldozás sohasem fölösleges. Az áldozás főként nem a nehézségek, a problémák idején. Minden misén áldozzunk, mert ahogy az Isten igéjéről mondja a Szentírás, hogy lehull belénk testesül, és nem tér eredménytelenül vissza az égbe, miként a harmad, ugyanúgy az eucharisztiában is az rendszeresen áldozó ember megtapasztalja, hogy Krisztus ereje belé testesül, és sikerül, segítségére van abban, hogy az ember fölülmúlja önmagát, és megteremje azokat a gyümölcsöket, amelyekre csak Isten teszi őt képessé. És ahogy említettem, Szent Ferencnél ott látjuk a rózsákat, mint a testi kísértéseknek a virágait, hogy tudott ellenállni az útnak, és mint egy ajándékként mutatta be ezt Istennek. Antalnál pedig a liliomot, ami ugyancsak a szüzességnek, a tiszta életnek a képe. Fontos erről újra beszélni, hiszen a szűzi élet arról szól, hogy Isten elfoglalhatja egy ember életében, emberek életében azt a helyet, amit másnak az életében a házastárs foglal el. Hogy az ember mindig rácsodálkozik Istennek a jóságára, a szépségére, és hogy ez képes lefoglalni őt, képes betölteni őt. Mint amikor megállunk egy szép látvány előtt, egy kép, egy gyönyörűen kivirágzott fa előtt, és ott állunk és nézzük. Mert lefoglal, mert elfeledkezünk magunkról, és belefeledkezünk abba a szépségben. A szűzi élet ez, Istenbe belefeledkezni, Istenbe megtalálni a boldogságot, engedni, hogy beletestesüljön az életemben. Szent Ágoston mondja, hogy amikor a pap kimondja a kenyérre és a borra, hogy ez az én testem, és ez az én vérem, akkor valamiképpen a saját testére és vérére is kimondja azt, hogy az legyen Krisztus testével és vérével egészen egy. Hogy életformánkban is kövessük Krisztust, mint ahogy a Szent Ferenc hangsúlyozza. És hozhatunk még föl egy korunkbeli példát 80-as években, amikor Dél-Amerikában lelőtték az egyik szegényekért küzdő püspököt, épp az oltárnál tették ezt, és ráborult az oltárra, magára hozta a kenyeret és a kelyhet, az ott lévő bort, és arra fröccsent rá a vére. Isten testét adta értünk a kereszten, Krisztusban, és erre a testünk odaadásával, fölajánlásával sokan meghívást kapunk, és amikor ez a lelkiismeretünkben fölébred, akkor érdemes ezt a meghívottságot követni, mert ha megtorpanunk, ha nincs bátorságunk igazán nagy ajándékokat, esetleg mások életformájától eltérő ajándékokat adni Istennek, akkor egész életünkön át hordozni fogjuk azt a sebet, hogy megállt előttünk egy vonat, amire felszállhattunk volna, ami hazavitt volna, de nem volt rá bátorság. Isten sokakat akar így magához ölelni, sokaktól kéri ezt,
de meghalljuk el ennek a szavát, és engedelmeskedünk-e ennek. És végül Szent Ferenc azt mondja, hogy mindazok, akik egyé válnak Krisztussal, akik az ő szavát követik, engedik, hogy különböző módon beléjük testesüljön Isten igéje, mindazok cselekedeteikben világra szülhetik Krisztust. És erre a Szent Antal a legjobb példa, aki a szavával, az ige hirdetésével lesz a szegényeknek a támasza és a pártfogója. Az ember a cselekedeteivel világra szülheti Krisztust. Elérhetővé teszi Krisztust a többi ember számára. Ahhoz azonban, hogy ezt meg tudjuk tenni, magunkat kell engedni, hogy Krisztus elérjen bennünket, és leginkább megtehetjük ezt az előbb felsoroltak mellett a szentgyónásban, ahol Isten irgalma odalép az életemnek arra a területére, amit talán féltek tőle, amit másnak sem merek megvallani és bevallani, ami terhet átvesz tőlem, magára veszi. Ő az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Igen, a gyónásban engedni, hogy Isten megbocsásson, hogy én is megbocsáthassak, hogy tapasztalatom legyen a megbocsátásról. Isten odaengedni, ahová talán nem engednék mást, amit nagyon féltek, amit nem merek bevallani, mert ezáltal nyílik meg a szemem arra, hogy én is odaléphessek, és olyan finoman léphessek oda a mások életének, a nehézségeihez, az örömeihez és a problémáihoz, mint ahogyan Isten társul hozzánk a gyónásban, a megbocsátásban. Kedves testvérek, Isten ma is közénk testesül, a megtestesülés tovább folytatódik, akkor, amikor Isten igéjét halljuk, hallgatjuk, amikor azt az életünkkel egybevetjük, és amikor arról egymás között beszélünk. Isten ma is közénk testesül akkor, amikor az áldozásban egyé válik velünk. Akkor, amikor elfoglalhatja egy ember életében azt a helyet, amelyet mások életében a házastárs foglal el. Isten ma is közénk testesül, amikor elérhetővé tesszük számára a többi embert, azáltal, hogy cselekedeteinkkel világra szüljünk Krisztus. Néhány éve egy szerzetes nővér mesélte nekem, hogy amikor a 60-as évek elején a börtönben már 4-5 éve nem volt szentmisén, nem tudott áldozni, akkor nagy újdonság volt, hogy csomagot lehetett küldeni. És a nővértársai, a szerzetes társai küldtek neki egy kis csomagot. És tudta azt, hogy ebben a csomagban ott lesz az eukarisztia. És kereste, kutatta, volt benne minden, ami szükséges. És egyszer csak nem találta, nem volt ott semmi doboz, semmi, ahol megtalálta volna, egyszerűen nem lehetett. És elkezdte a süteményeket kibontani, a süteményeket szétszedni. És az egyik süteményben ott látta elrejtve, belerejtve azt a néhány darab ostját. És azt mondja, hogy 5-6 év után Isten eljött hozzá. Áttörte a börtönnek a falait emberek jó cselekedetei által, a rendtársai jó cselekedetei által. Isten egészen közel akar kerülni hozzánk. Áttöri ma is azokat a gátakat, amelyeket támasztunk neki. Csak vegyük észre, érzékeljük azokat, és vegyük észre azt is, amit Szent Antalban csodálunk, hogy mi hogyan tudnánk Istent eljutatni a testvéreinkhez, bármilyen rejtett, bármilyen furfangos, vagy bármilyen módon, csak közel kerüljen hozzájuk az Isten.